akkor mindenki forduljon meg. Azért jó, hogy van ez a bogrács, mert ebben nem fért volna be, szerintem. Egészség. Hat. Rohadt allergia. A vidéken rádió mindig. Igen. Mert voltam is ugyanez volt. Igen. Allergiás vagy a vidékre. A vidéki életre. Hát arra én is. Jaj, ne, ez Nem így úristen, én van, aztán hallod? fényképet. Autók is szerintem hétköznap 3 elmegy egy nap. De ez a harang, ez jó, érted? Ja, főleg reggel Akinek nincs karóra, érted, kimon a földeken, ó, akkor 1 óra van. De most miért? 4, 2, 3. Nem tudom miért harangoztak. A negyed órán kell nyomnak egyet. Szem sátrazik. Horci. Mindig. Kerestelek be. Bent van csak a sátor. Még azt, hogy nem akar jobban égni. Pedig tudom mivel játszol.